felt this, that it's supposed to be so often, but. Összesen 223 millió dinárt biztosít a tartományi kormány és a Művelődési és Tájékoztatási Minisztérium a Szabadkai Népszínház építésének folytatására. A munkálatok a hetedik fázishoz érkeztek. Vladan Vukoszávljevic, művelődési és tájékoztatási miniszter elmondta, hogy a minisztérium stratégiai célja a kulturális politika decentralizálása. Ennek érdekében pedig a kisebb önkormányzatoknak is aktívan részt kell venniük a kulturális életben, és ebben Szabadka kimagasló példát mutat, tette hozzá. Mi se nadamo da će upravo sad takav veliki projekat biti uspešno okončan, ne košta malo, ali će pružiti izvanrednu podlogu da se kulturni život u Subotici razvija na jedan izuzetan način. Naravno, posle će poslanici kulture u Subotici, naravno i celoj Vojvodini i Srbiji imati prilike da pokažu šta znaju i umeju u jednoj velelepnoj zgradi sa tri scene, koja će biti skoro jedinstvena u regionu po svojoj nameni, po svojoj funkcionalnosti, po svom obimu i kvalitetu. A köztársaság és a tartományi kormány összesen 800 millió dinárral támogatta idén a Vajdasági RTV új székházának építését. A régi épületromok eltakarítása jelenleg is folyamatban van. Više od 1000 zaposlenih u radioteleviziji Vojvodine imaće praktično najbolje uslove za rad kada gledamo sve medijske kuće u našoj zemlji. Posebno važan segment jesu manjinske redakcije koje će imati prostor da u još snažnijem profilu informišu na jezicima nacionalnih manjina. Mirovics elmondása szerint már a kivitelezőket is kiválasztották, és még az év vége előtt megkezdődhet majd a Vajdasági RTV új épületének kiépítése. 1999-ben a NATO bombázások során a közszolgálati médiaház régi épületére több tucat bomba esett. Az építkezési helyszínt folyamatosan ellenőrzik a tűzszerészek, de robbanó szerkezeteket eddig még nem találtak.